Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az ODM és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Üdvözlet minden kedves hallgatónknak itthon és külföldön. A mai témáink: milyen az ideális felhőszolgáltató partner, aki irányít is? A felhőben percek alatt lehet tesztelni új dolgokat, de vajon mennyi munka üzembiztossá tenni azokat, sőt, akár skálázhatóvá tenni? Hasonló-e egy felhő alapú alkalmazás üzemeltetése egy iroda vagy lakóépület üzemeltetéséhez? Mekkora feladat a felhőben napi szinten érkező innovációkat és módosításokat lekövetni, és ki tudja ezt a követést jól elvégezni? Hát unalom ellen Digit Podcast. Vendégünk Sepsi Károly, a TC2 volt technológiai igazgatója és újdonsült üzletfejlesztési vezetője. Köszöntünk a stúdióban. Üdvözlöm a hallgatókat, sziasztok, és köszönöm a meghívást. Köszi, hogy eljöttél. Kezdjük gyorsan ezzel a titulussal. Jól mondom, hogy üzletfejlesztési vezető, mert az aláírásodban CBDO szerepel. Így van, Chief Business Development Officer-re hallgatok, de igen, azt hiszem, hogy magyarul ez üzletfejlesztési vezető. Nemrég kerültem egyébként ebbe a rólba, ugye nagyon sok évig voltam CTO, meg előtte Head of Engineering. Most már azt látjuk, hogy egy jól meghatározott portfóliónk van, sok partnerrel dolgozunk, de hogy ugye az Amazon Web Services publikus felhőplatform az zömében egy technológiai platform, hogy ebből az üzleti értéket is tudjuk definiálni, ez egyfajta külön ról, tehát hogy absztraktáljam, amit különböző területeken összeraktunk, és hogy ez hogy lesz emészthető mondjuk üzleti nyelven is, tehát azt mondanám, hogy én a business és az IT között vagyok egy ilyen híd végül is, és nyilván a technikai vonalat pedig nagyon jól bevált kollega a Molnár Sanyi viszi helyettem, úgyhogy ez egy ilyen win-win szituáció. Hogy érzed magad az új szerepkörödben? Alapvetően jól, ez egy izgalmas terület nekem. Én nagyon szeretek egyébként emberekkel együtt dolgozni, meg megtalálni, hogy tehát egyre több partnerrel dolgozunk, és ugye ez is, tehát attól, hogy valaki felhőzik, és a felhőben valamilyen részt csinál, az ugye sokszor nem kompetitor, hanem pont, hogy össze kéne állnunk. Tehát, hogy nagyon sok esetben a cégek ugye az egész felhős transformáció ellen állnak, mert hogy mi lesz, hogyha így lesz, meg mi lesz. Tehát, hogy van egyfajta ilyen félelem, mondhatnám, hogy irracionális félelem, mert nagyon sok pozitív példát lehet látni mostanra. És hogyha összeállunk más partnerekkel, akik kicsit más csinálnak, akkor együtt sokkal több értéket tudunk vinni az ügyfélhez. És akkor nem az van, hogy hát mi ezt meg tudjuk csinálni, de fogalmam sincs, hogy lesz ebből end-to-end egy megoldás, tehát hogy üzleti értéket teremtsünk. Tehát mondjuk egy példát, mondjuk mi migráljuk az adatot a data warehouse-ba, de hogy a reporting layer felette hogy lesz, hát azt én nem tudom most. Hogyha én ilyet mondok, akkor azt mondja a döntéshozó, hogy tök jó, hogy van egy data warehouse-unk, de ez önmagában semmire nem jó, ez egy technikai valami, ami lehet, hogy nagyon jól működik és feleskálázódik. Nekem kell az egész csomag, hogy ezzel nyerjünk, és akkor pont ezt kell felkutatni. Hát ugye a mi csapatunkon belül is, hogy ott alatta vannak ugye ilyen technológiai domének, hogy azok hogy működnek együtt, hogy lesznek ebből a mi solutionjaink, és aztán hogy működünk együtt más partnerekkel, és hogy aztán ezt új piacokra hogy visszük el, úgyhogy ez nekem egy nagyon izgalmas terület. És nagyon kevesen beszélnek arról, bármilyen adást hallgatok és nézek, hogy van egy szervezeti változás, hogy az milyen alapon jön elő a szervezeti változás. Aha. Mértétek, vagy nem mértétek, ez egy ilyen egyéni kutatási kérdésem, de az innovációhoz köze van. Illetve, hogy amikor téged kineveztek, akkor te hogy élted meg ezt az egész kinevezéses információt, miközben persze felhőről beszélünk, hozzáadott értéket szeretnétek képviselni, egyre több szolgáltatást nyújtatok, és hogyha jól tudom, akkor maga a cég is kapott egyel nagyobb minősítést. Jól emlékszem erre, hogy beszélgettünk?
Ez a 3 kérdésem van, 4. Igen. Ez egy összetett kérdés. Aha. Hát egyébként ez nem egyik pillanatról a másikra történt. Igen, ugye tavaly nyáron kaptunk egy ilyen Strategic Collaboration Agreement-et az AWS-sel, tehát hogy üzletet fejlesztünk a Közép-Kelet-Európában. Egyébként ez is egyrészt indukálta a változásokat, tehát hogy nagyon fókusz kell ezekre a területekre, mert mások kell közelíteni mondjuk érettebb és éretlenebb piacokon ez a terjeszkedéshez és a publikus felhő evangelizációhoz, hogy így mondjam. Hát nyilván egyébként én nem pénteken tudtam meg, hogy ez lesz, tehát ugye a CEO-nk, a Révész Robi ott elkezdte nekem pedzegetni, ugye mi sokat szoktunk beszélgetni, és akkor mi lenne, ha, meg hogy te lennél erre alkalmas, vagy ha nem te, akkor ki. És hát én is gondolkoztam rajta, tehát ez egyébként relatíve hosszú folyamat volt, tehát erről már tavaly nyáron is beszélgettünk, így nem hivatalosan, és akkor ugye kialakult a szervezeti struktúra, tehát itt azért igen, sok ember volt alattam eddig, tehát akkor azt átszervezni, felelősségi köröket meghatározni, KPI-okat, tehát hogy egyébként azt kell, hogy mondjam, hogy egészen profiláltunk hozzá itt a saját szervezetünket tekintve, tehát mindenkinek megvan a dolga, és miért felelős, és meddig terjed, és honnan nem foglalkozik a dolgokkal, mert az máshoz tartozik. Aztán igen, majd meglátjuk, hogy a jövő mit hoz, de nagy várakozásaim vannak ezzel, hogy mire jutok. Van sok tervem, és remélem, hogy be is fognak válni. Szuper, köszönöm. Na, én innen folytatnám. Tehát az első, hát azt mondom, hogy atomrobbanás ezen a cloud piacon a ti szempontotokból az volt, amikor ti tavaly Managed Services partnerek lettetek, ami igen. Így nemhogy Magyarországon, de a régióban sem nagyon osztogattak. Nem akarom mondani, milyen nagy nevű cégekkel együtt kaptátok meg, akik Amerikában több ezer emberrel dolgoznak. Tehát így van. Azt hiszem, hogy ez egy tényleg kategóriaugrás volt, és én büszke vagyok arra, hogy azután kb. Először nálunk szólaltatok meg részleteiben erről, hogy ez hát mit akar az ügyfelek szemszögéből. És hogy azóta pedig kaptatok egy ilyen újabb minőségbiztosítási kategóriát az AWS-től, ezt úgy hívják, hogy Partner-led Support. Na most erről részletesen fogunk beszélni mondjuk az adás második felében, de hogy röviden azért emlékeztess minket arra, légy szíves, meg a hallgatókat is. Mi ez a 2 kategória, mit kell ez alatt így 1 percben értenünk? Igen. Igen, tehát tavaly nyáron kaptuk meg a Managed Service Provider rangot, tehát ugye az AWS-nél van nagyon sok program, meg competency, meg service delivery, tehát mindenféle dolgok, amiket úgy intéznek, hogy kell hozzá valahány darab ügyfélcase study, és csinálnak egy auditot. Ez a MSP program, ez egy 2 napos audit, tehát 2x8 órát egy külső auditor, nem is az AWS csapatból, hanem az ő megbízottjuk, átvilágított minket, hogy milyenek a folyamataink, le van-e dokumentálva, következetesek vagyunk-e, tehát ilyen ítélszerű működés, de egy elég rigolyás fajta audit, tehát hogy én is ott voltam végén, én vezettem az auditot, tehát hogy egy kemény dolog átmenni rajta, és nyilván ezért vannak ebben a bizonyos klubban kevesen, tehát globálisan azt hiszem 200-nál kevesebb partner van, de ugye itt a nagyok is ott vannak, az Accenture, stb. A nagy cégek, és mi előtte voltunk egy ilyen Next Generation MSP programban, hogy hogyan kezeljük az ügyfeleknek az AWS környezeteit és rendszereit. Tehát vannak ilyen rajzok, most ugye ez nem fog látszani, de ugye még egy hagyományos rendszernél mondjuk ilyen nyilakat húzunk, hogy akkor tervezési szakasz, meg megvalósítás, és akkor élesbe ment, és akkor meg vagyunk nyugodva 5 évre, le van írva a vas, meg ott fut a sarokban. Ugye egy felhős rendszerben, hogyha mondjuk egy Managed Service Provider kezeli, akkor ez ilyen visszahat egy ilyen körrel, tehát hogy optimalizálunk, security review-t csinálunk, modernizálunk, tehát ez sokaknak egyébként rosszul hangozhat, hogy úristen, akkor ezzel folyamatosan foglalkozni kell. Igen, de azért, mert egyre jobb lesz és egyre olcsóbb lesz. Ráadásul sok esetben, hogyha olyan rendszerről beszélünk, ami ugye ki van nyitva publikus felhasználásra, a trendek is változnak nagyon gyorsan. Vagy bemegy egy fejlesztés, és másféle erőforrások kellenek alá. Tehát igenis foglalkozni kell vele, ha azt akarjuk, hogy ez optimálisan működjön. Na ez engem nagyon szokott foglalkoztatni, mert hogy üzleti szempontból ez a megtérülési kérdés, hogy én végrehajtok bizonyos beruházást, attól elvárok egyfajta hatékonyságjavulást, de mind a 2 oldalhoz tudok utána hozzányúlni, és adott esetben, ezt szoktam mondani előadásban is, hogy
az üzleti döntéseinknek a szavatossági ideje jóval rövidebb, mint korábban. Tehát korábban valóban lehetett hozni akár 3-5 évre is döntéseket. Most is lehet, de csak sokkal szűkebb kategóriában. A legtöbb döntésünk néha csak 3-6 hónapra szól. És hogyha itt a számszerűsítésnél maradunk, akkor mi a helyzet a költségszámításokkal? Hogyha mondjuk építek egy szervertermet, vagy egy privát hálózatot, akkor relatíve egyszerű a matek, tehát összeadom a vételárakat, szerelési költségeket, üzemeltetési béreket, áramszolgáltatási díjat, nem tudom, teszek rá tartalékot, ha tudok, és esetleg ugye műhiba, meghibásodás, stb. Számolok, és pont. De, hogyha egy felhőberuházást próbálok tervezni, akkor ott milyen elemekből áll a költség, és egyáltalán lehet-e olyan pontossággal kalkulálni, mint egy szerverteremnél? És még mielőtt erre válaszolnál, ami nagyon fontos kérdés, szeretném kiegészíteni a Laci számolásából hiányzó egy mondatot. Compliance költségek. Igen. Oké? Tehát van legalább 4 különböző szabályozás, amit nekem, ha szervertermet építek mondatodban, meg kéne, hogy feleljek, meg kéne felelnem Dorának vagy NIS2-nek, attól függ, hogy kritikus üzletág vagy pénzügyi szervezet. Ha nem akarok ezeknek megfelelni, és el kéne gondolkodni a kockázat alapú megoldásokon, ami egyébként az ISO minősítésnek az alapja. Igen. Ehhez hozzátartozik az, amit mondtál, hogy ugye ez a PDCA modell és a Total Quality Managementnek az egyik eredője ez a körforgás, és hogy a hibákat kijavítani és a jókra visszacserélni, de ezekkel a költségekkel jellemzően nem számolnak. És most itt visszaadnám a Laci kérdését, hogy igen. Ezzel kiegészítve tudnál nekünk erre mondani? Ez egy nagyon jó kérdés, a végtelenség igen fejtegethető pontja a business case-nek. Tehát mindig kell egy business case, ugye? Tehát nem fognak csak azért ugye úgy dönteni a cégek, hogy na menjünk fel, meg úgyis kíváncsi voltam, meg szeretem a technológiát, és akkor bum, akkor AWS. Egyébként hozzáteszem, hogy akár egy, nem tudom, e-commerce-nek, vagy bármilyen cégnek, tehát hogyha az on-premise költségeket tervezik, tehát az, hogy az AWS-ben benne van mondjuk a hozzáférés menedzsment, mondjuk a naplózás, vagy a backup, tehát a mentések, ez ugye mind kvázi ingyenesen, tehát hogy ezt soha senki nem számolja ki, amikor valamit kiszámol a on-premise-re, ugye jellemzően durván felülbecsülik a kapacitást, mert vannak bizonyos feltételezések, amik hát vagy légből kapottak, vagy nem, és akkor erre szokták ugye sokszorosan felülbecsülni a kapacitást. Az AWS-es költségkalkulációkban mi egyébként 2 lépést szoktunk megtenni, ilyen 2 lépcsős esztimáció, ami igazán jól működik. Tehát van elsőnek egy business case development, egyébként ez szokott lenni az első lépés az ügyfelekkel a közös munkában, amikor felmérjük, hogy mi van nekik on-premise-ben, vagy hogyha még nem létező rendszer, akkor mit terveznek, és akkor hát mivel, hogy sok esetben nincs jobb, akkor ilyen úgynevezett lift and shift módon, tehát hogy virtuális gépekre fordítunk, és akkor csinálunk egy olyan kalkulációt, amiben már úgynevezett right sizing-gal, tehát hogy a valós igényekre, kapacitás igényekre lecsökkentve a méretezést, úgy számoljuk ki az AWS-ben. Nyilván, tehát igen, ez jellemzően, hogyha meglévő rendszerek migrációjára van szó, akkor lehet ezt jól becsülni, és akkor kapunk egy olyan számot, ami ugye nem csak az infrastruktúrát, hanem sok esetben ugye a licensz számot is lecsökkenti, tehát van egy ilyen license optimalizációs business case, óriási pénzeket lehet fogni egyébként rajta, Oracle is nem tudom, ennyi meg annyi 100 CPU-ra van licenszelve, holott közben a felén is elfutnak, csak már, hogy 5 éves ciklusokban gondolkoznak ugye a hagyományos beruházásoknál, nem tehetik meg, hogy hát mi van, hogyha duplázódik a workload. Ugye a felhőben simán ezt fel lehet skálázni. Bocsánat, ezt egy hasonlattal szeretném megvilágítani. Tehát amikor veszünk egy cégautót, az jellemzően 5 személyes. De amikor használunk egy cégautót, azt jellemzően egy személy használja. Igaz, hogy 10 útból 2-3-szor többen is ülnek benne, ezért nem egy személyes autókat veszünk a cégbe, ugye? Igen. Na de mi lenne, hogyha lenne lehetőségünk naponta váltogatni, igen. És nem is kéne foglalkozni, csak ott állni a garázsban vagy a parkolóban az mikor melyik autó. Ja, ebben most kiegészítem ezzel a gondolattal, milyen autó álljon a garázsban. Tehát, hogy azért azt nem árt tudni, hogy az 5 személynek az összsúlya az 400 kilót meghalad, vagy nem. Ez az adattárolásra vonatkozik. Jó, tehát, hogy, mert azért úgy csinálnak beruházásokat többnyire, hogy
menjünk felhőbe, mi baj lehet, csak közben nem néztük meg, hogy hány terrával növekszik hetente. Ez egy nagyon jó pont, igen, valóban. Tehát, hogy ezzel a kalkulációval, amit mondtam, tehát, hogy a vasat, tehát ugye a szerver kapacitást, meg a diszkeket mondjuk, azt be lehet lőni ugye meglévő rendszerek alapján. Ugye a felhőben jellemzően, ami egy mozgó célpont, az például a data transfer, tehát hogy mennyi adatot küld oda-vissza, akár ki a publikus internetre, vagy mondjuk felhőrégiók között. Erre kellenek becslések. Ez egyébként ritkán tükrözi a valóságot. Mi nyilván tudunk segíteni az ügyfeleknek azzal, hogy már jó pár nagy rendszert láttunk, és üzemeltetünk is, és tudjuk, hogy nagyságrendileg mire lehet számítani. Nyilván, hogyha több, akkor többet kell fizetni, ha kevesebb, akkor kevesebb. Ugye ez azért nem gond, mert ez a költségeknek jellemzően a 10% alatt, de inkább ilyen 3% alatti része, tehát hogy a szerverekhez és a diszkekhez viszonyítva, tehát hogy nagyságrendileg nem téríti el ezt a számolást. És akkor ebből lesz egy olyan business case-ünk, hogy ez ennyibe kerül, ennyi nagyságrendileg átmigrálni, és akkor van ugye egy felhős total cost of ownership, ugye egy összköltség, meg van egy on-premise, és akkor el lehet dönteni, úgyhogy nyilván vannak egyéb ilyen soft faktorok mellette, például a compliance, tehát hogy egy felhőplatform már alapból compliant, és ugye csak az alkalmazáson kell dolgozni, hogy megkapja az ilyen szintű plecsniket, illetve hát az innováció nagyon sokszor ott van, tehát hogy ott van ugye az AI platformjai az AWS-nek, és akkor az csak egy karjutásnyira van, lehet nagyon olcsón próbálgatni, és hogyha ez a business case tovább megy és zöldet kap, akkor tudunk olyat csinálni, hogy kialakítunk egy környezetet, ahol többféle rendszer is helyet tud kapni, ezt hívják landing zone-nak, erre nekünk van egy külön termékcsaládunk, a Lazy-nek hívjuk, és ugye ebben a környezetben egy-két proof of concept-et szoktunk csinálni. Tehát vannak nagyon tipikus felállások, hogy szoktak kinézni alkalmazások, tehát jellemzően vagy meglévő legacy alkalmazásokat ugye kicsit modernizálunk, tehát ilyen menedzselt adatbázis, menedzselt e-mail küldés, menedzselt nem tudom, autentikáció, akármi. Van, amikor konténerizálunk, és akkor ezáltal skálázhatóbb lesz, illetve van, amikor serverlessre megy. Igazából ez a 3 fő típus, ennek van pár variánsa. Mindegyikben mondjuk kipróbálunk egyet, és megnézzük, hogy működik, és úgy mennyibe kerülne az eredeti kalkulációhoz képest. És akkor lesz egy sokkal pontosabb rálátásunk, hogy mennyi lenne a valós költség. Ez lesz a második lépcső, ez a második kör, így van a modernizáció után. Nyilván a modernizációnak is van egy effortja, amibe kerül, de ez is, hogyha tehát az első alkalmazást konténerizálni mondjuk 5x idő, a másodikat 2x, a harmadikat már lehet, hogy csak x, tehát ugye mindenki belejön, az ügyfél is érti, hogy van, sokkal gyorsabban megy ez, tehát hogy nyilván nagyobb volumenben sokkal jobban lehet ezzel haladni, és jobban megtérül, és akkor hát a business case az ezáltal így finomodik, tehát sokkal közelebb lesz a valósághoz. Ide vonatkozó 2 kérdés, az egyik, hogy van-e egy ilyen kockázatelemzés, vagy ez már az, amit mondasz, még mielőtt elkezdődik a projekt? Ez egy fontos kérdés, tehát hogy kockázatelemzés van-e? A projekt kockázata, vagy magának az alkalmazásnak nem, összességében a cégnek az IT kockázatára van-e lehetőség? Nem csak a projektnek, persze, hanem a projekt az a 2. számú, tehát valamit meg akarunk valósítani. De az 1. számú, hogy tudjuk-e, hogy jelenleg milyen kockázatai vannak a cégnek kiberbiztonság téren. Mert ugye azt mondod, hogy meg fog felelni egy compliance típusú működésnek, abban az esetben, amikor már bekerült, de tudjuk-e, hogy most mi az, ami nem jól működik. A másik, hogy ennek az egész átalakulásnak van-e ilyen előttét programja, ez az átalakuláshoz szükséges program, ami a változáskezelés maga. Igen. Igen, abszolút, megint csak jó kérdések. Tehát ez az egész, amiket, tehát ahogy business case-t készítünk, ahogy a landing zone csináljuk, ahogy proof of concept-eket futtatunk, ez a Migration Acceleration programnak a része, és hát egyébként nagyon jó túlokat ad az AWS-rá, meg sorvezetőket, amiben nagyon jól a sokféle ügyfél, sokféle problémája egyébként szuperül beillik, de hogy a főlépések mindig ugyanazok, hogy ezek a validációk, és ezáltal egyébként a kockázatokat is csökkentsük a migrációra nézve. Egyébként ennek a Migration programnak az elején mindig azzal kezdünk, hogy
az egyes rendszerekre vetítve mondjuk milyen recovery time objective, milyen recovery point objective, tehát hogy mennyi adatot lehet veszteni. Ezt most már át tudjuk erőltetni, ugye nagyon sok esetben halljuk, hogy hát nem tudom, meg hogy gondolj valamire, és akkor beírjuk. Tehát ki enforce-oljuk, még hogyha nincs is konkrét ugye ilyen óra, vagy perc, vagy másodperces érték a fejükben, akkor ugye ki konzultáljuk az ügyfélből, és akkor, hogy szerintünk akkor ez szerinted, és akkor szerintem is. Mert nyilván ez nagyon erősen a költségeket is befolyásolja. Tehát ugye az ritkán jó válasz, hogy mindig futnia kell, és soha nem állhat van meg. Az a pénz, van az a pénz, igen, az 1 milliárd de fölött akkor van. külledezik az ügyfél, hogy miért ennyi. Úgyhogy ez is egyébként a kockázatelemzés része, meg ugye, hogy exit plan kell-e, ugye jellemzően a nagyobb cégnek mindig kell, akkor hogy lehet ezt kihozni, akkor hogy nem lesz lock-in, tehát erről ezt minimum lepapírozni, esetleg kipróbálni kicsibe. Úgyhogy ilyesmiket csinálunk, tehát nyilván ez a platform szint, az, hogy az alkalmazás szinten ők hogy gondolkoznak tovább, abban mi partnerek vagyunk, de az ugye az ügyfélre vár ilyen esetben. Most, hogy láttuk így a kiinduló döntéseknek a nem is egyszerű hátterét, és részben ez a célja itt a podcastunknak, hogy mit a mélyírásunk a dolgoknak. Vegyük már sorra egy kicsit a menet közbeni teendőket. Tehát az újonnan indult építőipari rovatunk első adását nemrég vettük fel, épületüzemeltetés volt a téma. Azt hallottuk, hogy alapvetően eredetileg 2 módszertan létezett, most már kialakulóban van egy harmadik. A hagyományos modell az üzemeltetésre épületek esetében ez a break fix, hát nem meglepő módon, ha elromlik, meg kell javítani. Ebbe azért túl sok intelligencia szerintem nincsen, de érdekes módon mégis nagyon elterjedt volt, és nagyon sokáig ennél állt meg a szakma. Az emelt színvonal az úgynevezett prediktív karbantartás, amikor vagy szakértői becslés alapon mondom meg, hogy mikor kell majd a generátort, meg a szellőzőt, meg nem tudom mit, vagy pedig még előrelátó módon beépítek bizonyos alkalmazás rutinokat, hogy figyelem, hogy mennyire használódik el, mérem a cost, adatot gyűjtök, és adat alapon próbálok előre jelezni, és hát a digitális eszközök elterjedésével egyre inkább beépülnek ezek a szenzorok és adatgyűjtő eszközök, tehát már okosak az épület, egyre több része, akár a fal is lehet okos, és ő szolgáltat adatot, nem kell nekem oda menni és méricskélni és adatot generálni róla, hanem kapok belőle adatot, és adott esetben ez a predikciót elég egyszerűvé tudja tenni. Na most az az én kérdésem, hogy eljött-e már ez a korszak, mondjuk a szerverek felhőbeli működtetése kapcsán, tehát hasonló el logika, hogy most már magától szól a rendszer, hogy mikor kell legközelebb átnézni, karbantartani, optimalizálni, akár biztonsági szempontból újra tervezni. Igen, egyébként nekünk nagyon könnyű dolgunk van ilyen szempontból a publikus felhővel, mert mindennek vannak adatpontjai, metrikái. Ugye nincs olyan dolog, amit ott használunk, és úgymond bérlünk az AWS-től, és ne lennének különböző fajta ilyen metrika pontjai, hogy éppen hogy működik, mennyit fogyaszt, nem tudom, rendelkezésre áll, kezd betelni. Tehát ugye ezeket kell tudni jól használni, ebben nyilván tapasztalat kell. Tehát mi már a korai időktől fogva üzemeltetünk, és ott behoztuk ezeket az általunk meghatározott ilyen prediktív maintenance pontokat, hogy most hány százaléknál kezdjen el értesítést? Így van, ez a legegyszerűbb, igen, mondjuk, hogy a diszk elkezd betelni, akkor 80%, akkor lehet, hogy még akkor nem ugrasz ki az ágyból, de már jó, ha tudod, akkor old meg hétközben munkaidőben. Mondjuk 95%, akkor ugor ki, mert akkor az lesz a következő, hogy bedől az egész. És hát ezek egyszerű példák, nyilván ennél jóval összetettebbek is vannak, illetve hát, ahogy az AI terjed, az AWS is rengeteg AI service hozott be, és ennek egy nagy része az üzemeltetésbe csapódik le. Tehát ugye anomália detekció a monitoringba, ugye átnézi nekünk a network logokat, az API hívásokat, ott is nézi az anomáliákat. Itt most egy kiegészítést szeretnék elmondani, jó, mert ez fontos lesz, hogy az AI-nak ugye nem az a szerepe ebben, hogy majd ő előrejelzi, hanem azokat a dolgokat jelzi előre, amivel rendszeresen egy elemzőnek minden nap több órányi dolga van, amiből ki tud égni maga az elemző. Mondok egy egyszerű példát. Jelszó policy, ez szokott a leggyakrabban megtalálható ilyen. Ugye compliance-ben jeleznem kell, hogy a jelszó sérül, tehát hogy megpróbáltak belépni azzal a jelszóval. Ugye ez fontos. De ugyanis van, hogy a felhasználó elgépeli. De ez
nem olyan mélységű, mint hogyha megpróbálnak bemenni. És nekem azokat kell kiszűrnöm, hogy hány olyan próbálkozásom van, amikor nem a felhasználó gépeli el. És ezek, hogyha egy nap történik 17 000, akkor mind a 17 000-et ugyanúgy kell kivizsgálnom. És ezért fontos az, hogy egy AI előszűrje nekem ezeket az ismétlődő munkákat, végig tudja nézni 16.999-szer, és egyébként az elemző az csak azt az egyet, tehát a kiberbiztonsági felelős, azt az egyet szúrja ki, ami ténylegesen fontos. Bocsánat, visszaadtam. Ez nagyon fontos kiegészítés. Az AI túloknak egyébként nagyon sokszor nem az a szerepe, hogy az ember helyett, hanem hogy az emberileg lehetetlen részt tegye mellé. Az én kiegészítésem az volna, hogy ugye minket sokan hallgatnak, akik nem informatikusok, hanem informatikusokat alkalmaznak. Döntéshozók, aki támaszkodik az informatikus tudására. És az ő esetükben azért bizonyos kereteket fontos láttatni, és bizonyos beszélgetéseket szeretnénk indukálni közte és az informatikusai között az adás során. Ez egy jó pont szerintem arra, hogy ismét indukáljunk egyet. Tehát, ha most nincs felhő a cégben, mert minden on-premise, minden fizikai gépeken, saját helyeken, még ha nem is ott az irodában, hanem valami a szerverparkban, de sajáton van, akkor vajon ezek a metrikák rendelkezésre állnak? Vajon van bármi predikció arra, hogy mi megy tönkre? Vagy az van, mint a break-fix módszertanban az épületben, hogy majd ha elromlik, akkor meg kell javítani, és akkor 3 órán keresztül nem tudnak dolgozni a kollégák. Mit tapasztaltok, amikor ugye neki mentek ezeknek a felméréseknek, amiről beszéltünk az előbb? Hát valamilyen monitoring rendszer jellemzően mindenhol van, de hogy ennek mennyire kifinomult a adatgyűjtése, vagy akár használata, tehát itt azért elég nagy a skála. Tehát igen, ezek a olcsó és jól működő AI-os megoldások, ezek jellemzően a felhő platformhoz kötődnek, vagy hogyha a felhőbe feltöltjük az adatot. Tehát egyébként nem kizárt, hogy mondjuk on-premise-ben van a fejlesztésünk, ugye egy terület, ami a Generative AI-nál nagyon jól működik, az a fejlesztésnek a hatékonyságának a segítése. Tehát ugye, hogy megkérdezzük, kiegészíti a kódot, meg tesztet ír nekünk, ugye erre több technológia is van, az AWS-nek is van ilyenje, és hát ez ilyen iparági mondás kezd lenni, hogy egy 30-40%-ot simán lehet a hatékonyságba gyorsítani a fejlesztéseken. Ehhez mondjuk nem kell a felhőbe lenni önmagában, tehát ezt nyugodtan ilyen plug and play oda lehet csatolni. Nyilván az üzemeltetési példa, amiket mondtam, az felhős rendszerekre vonatkozik leginkább, vagy valami olyan szoftvercsomagot kell megvennünk, ami on-premise-be is ugye ezekkel a kitanított modelleket ott már helyben tudja alkalmazni. Szerintem az a szuper az AWS-es platform megoldásokban, hogy rettentő olcsón adják, tehát hogy nem is tudom, ilyen 5 terabájtot végigteker nekünk, megnézi az anomáliákat, és akkor ilyen $1. Tehát hogy ilyen volumen, tehát hogy nyilván ott is pár százat el lehet költeni ilyen igazán nagy rendszereknél, de hol beszélünk arról, hogyha magam tanítom meg a modellt, meg fine-tune-olom, és akkor eldöntöm, hogy mi a hiba, meg mi a nem hiba. Tehát, és igen, elképesztő jól működik a legtöbb. Most bevallom én is, tehát hogy nem minden működik tökéletesen, tehát valahol nagyon sok a fals pozitív, és akkor itt a srácok is a csapatban, jó Isten, akkor inkább kapcsoljuk ki, mert ez már inkább nem segít, hanem tehát nyilván mi is úgy használjuk, hogy case by case, amit jól meg tud tanulni, olyan patterneket, azokra jól működik, amit nem tud megtanulni, ott lehet, hogy olyan variancia van, nem tudom, ugye ahogy hívják az alkalmazást, hogy nem használható még egyelőre, aztán nyilván ez is nagyon gyorsan fejlődik, tehát érdemes megnézni. De mind a kettőtöknek a példájára mondanék még egy ilyen kis kiegészítő, ilyen gondolatébresztőket fogok ma mondani, én azt gondolom, hogy ugye az épület gépészetnél, ha már maradunk ennél, ugye az egy dolog, hogy a tervszerű megelőző karbantartásnak hívták, az 50 évesek fogják tudni, hogy miről beszélek, tehát hogy néztük, és előtte voltak ilyen időablakok, amikor leállították, megzsírozták, megolajozták, kicserélték. Ezek elmúltak, erre vannak a szenzorok, az IoT eszközök, amik adják ezeket az információkat. De hát, amit a legutóbb az egyik autóval fordult elő, hogy a 2 szenzor közötti vákuumcsövet egy állatka átrágta. De az autó azt érzékelte az egyik oldalon, hogy a turbó fölrobban, a másik oldalon meg, hogy most aztán vége a világnak, ezért ő konkrétan letiltotta volna az autó működés közben, miközben egy darab cső volt ténylegesen megrágva. Jó szerelő emberünk a hangján hallotta a dolgokat, hogy mi történik, és kicserélte a csövet, és egyik szenzornak sem volt igaza. És ezt a felhasználói
vakságot, amikor bízok mindenben és mindenkiben, úgy tudnám visszaforgatni egy épület üzemeltetésbe, hogy képzeljük el azt a klímaberendezést, ami fönt van a tetőn, tökéletesen működik, csak már 5 éve nincs hozzá sem alkatrész, sem szapport. Ja, hogy és ez úgy lett tervezve, hogy nem lehet, mert hogy nem lehet kicserélni, mert hogy tervezéskor, építéskor tették be. És nekünk mégis le kell cserélni, mert változott a tűzvédelmi előírás, változott a zaj előírás, változott a rezgés előírás. Jelen pillanatban ezeket a dolgokat, ha nézem egy üzemeltetési környezetben, számítógép központokban, ugyanígy elhiszik a cégek. Megvettem egy szervert, ott van a szerver, van rajta monitor, meg hőmérséklet, van. Ad a szenzorjelet? Igen. De közben nem cseréltük ki. És azt gondolom, és ezért fontos, és próbálom egy picit ezt a gondolatot visszaadni, hogy nem mindig azért kell elgondolkozni azon, hogy csak rögzítve legyen helyben, vagy csak felhőben, hanem ez a hibrid megoldás, mert ez a kérdésem tulajdonképpen, hogy mit gondolsz arról, hogy százalékban a felmérések alapján a hibridet hogy tudjátok jól kezelni, hogy egyébként vannak olyan megoldások, amikor a szenzorok elhelyezése a felhőben nagyon fontos, mert egy prognózisban előregedő gépparkot kell idéglenesen áttennünk felhőbe, hogy kicseréljük a hibridnek a földi részét. Uh-huh. Ez egy teljesen valid use case. Egyébként nagyon-nagyon sok hibrid rendszer van. Hát jellemzően a nagyvállalatoknál, tehát ahol már beruháztak on-premise data centerekbe, ott nem is szeretnék teljesen elengedni, meg ahol megvan ugye a stáb, hogy ezt üzemeltessék, és akkor úgy kell összerakni, hogy ez a két világ jól együtt működjön. És ugye a felhőben is van, ami kifejezetten jó megtérüléssel kecsek, tehát valami meg csak úgy összehasonlíthatóan jó. Tehát, hogy egyébként ez egy nagyon jó példa, hogy áthelyezzük, tehát ez az ilyen burst kapacitás, hogy ugye ideiglenesen több kapacitásra van szükségem, akár mert nyugdíjazzuk, vagy lecseréljük, akár mert nem tudom, tesztelünk, akár mert Black Friday van, és akkor pluszba. Szezonális. De egyébként ugye a disaster recovery is nagyon jó, tehát nem is muszáj teljesen felmenni, de miért van egy másodlagos data center? Tehát, hogy ott sok esetben az egy olyan plusz költség, amit egyébként ki lehetne mozogni, és akkor ki van próbálva a felhőbe, majd, hogyha kell, akkor ott fut. Egyébként ugye attól függően most visszatérve az a RTO, RPO, tehát hogy mennyi idő alatt kell átbillenni, hogyha mondjuk disaster van. Ez nagyon-nagyon fontos, mert hogyha aránylag megengedőek vagyunk, és mondjuk van rá, nem tudom, egy fél napunk, akkor lehet ezt a Pilot Light, ilyen Erlang nevű disaster recovery megoldást alkalmazni, hogy nagyon kis mértékű infrastruktúrát, vagy akár csak a mentéseket rakjuk a felhőbe, és ugye a felhőben van ez a úgynevezett infrastructure as code, hogy kódként tudjuk definiálni az egész felhős infrastruktúrát, és akkor egy parancsal fel lehet építeni az egészet cakpak. Ugye az egész data center, mint kód kvázi megfogható, és amíg nem kell, addig meg nem fogyaszt pénzt. Tehát ez olyan, mintha lenne egy lekapcsolt disaster recovery site-unk. Ezt azért nagyon nehéz agyonvágni egy on-premise szemlélettel ugye business case-be, tehát hogy ráköltött forintokat nézve. És igen, még egy gondolat az infrastructure as code-hoz, ez egy hosszú választ lett, de mi szoktuk, ugye, hogy megkaptuk ezt a Managed Service Provider programot, mi előtte benne voltunk egy ilyen Next Generation MSP programban, és akkor mindig kérdezik, de hát, hogy mitől Next Generation ez, hogy te még Old Generation van, én már új Generation, tehát ez ilyen megfoghatatlan, de ugye az a tény, hogy tehát az új fejlesztések, akik igazán modern, jó módon csinálja a felhős fejlesztéseket, infrastructure as code-dal csinálja meg a rendszereit, és akkor definiálva van, hogy áll össze a hálózat, a szerverek, mi kerül rá, hogy lesz ebből CI/CD pipeline. És ugye nagyon sok Micsoda, bocsánat, mert ezt nem minden hallgató fogja. A CI/CD pipeline, tehát hogy lesz automatizálva az újabb változásoknak a publikálása az infrastruktúrában, vagy a szoftver. Tehát az élesítési lépcsőknek a kóddáformálása. Egy picit megint csak a tolmácsrobot hagy jöjjön ki belőlem, jó? Jó. Tehát ahhoz, hogy valamit élesítsünk, ugye ott compliance policyhoz, tehát a compliance szabályokhoz képest is végig kell néznünk, hogy meddig tart a teszt szakasz, meddig tart az élesen az áttelepítési és a teszt szakasz, igen, és onnantól mikor engedélyezzük éles futásra, és engedjük rá a teljes terhelést. Ezeknek az idejét nagyon fontos
megbecsülni, 2, mivel hogyha most megint csak maradjunk Doranis 2 ISO, mindenhol definiálva van, hogy milyen időszakonként, milyen típusú riasztásoknál kell a frissítéseket mondjuk föltelepíteni, amiben nem lehet egy terhelés alatt lévő rendszeren frissítést telepíteni, sőt, hogyha mondjuk egy kritikus alkalmazás, mondjuk vízellátás a városban, ha a vízellátó szerveren mondjuk ezt biztosan emlékeztek a kékhalálos történetre a reptereken, amikor bekövetkezett, hogyha ilyen egy vízellátásban is bekövetkezik, akkor az álmos könyv szerint nem jelent jót. Erre kell különböző poliszikat kitalálni, aminek lehet az egyik lába az, hogy én letesztelem magát a frissítést a felhőben, és egyébként miután ott lefutott, az éles környezetbe átteszem. Akár a felhőből működve, ez nyilván most nem akarom az összes létező cybersecurity biztonsági szakértőnek miért nem mondtam, mit mondtam és mikor mondtam haragját magamra húzni, tehát hogy képzeljük oda, hogy a teljes szabályrendszer mellett meg van határozva, hogy hogyan csinálom végig, de ennek, és akkor itt, hogyha ezt így végigmondanád, akkor... Nagyon jó, hogy behoztad, igen, ez egy nagyon jó gondolat, mert akkor csak rácsatlakozva erre, tehát hogyha a felhőben felépített infrastruktúránk, mint infrastructure as code, az egy szoftver, akkor ennek a változásait is ugyanígy kell kezelnünk. Tehát ez nagyon sok esetben csak úgy ott van, meg valaki kattintgat. Ugye mi, ahogy üzemeltetünk, tehát megvan ez a kód, ami magát az infrastruktúrát definiálja, és ez ugyanúgy egy szoftverkód, ezt ugyanúgy frissítjük, ennek ugyanúgy van egy meghatározott sorrendje, hogy lehet változtatni, az bemegy ugye a szoftver kódnak a verziókezelő rendszerbe, vagy a Gitbe, és hogyha van egy változás, azt jóvá kell hagyni. Na most, hogyha van egy változás, akkor biztos, hogy van egy ticket is a Jira-ba, tehát a jegykezelő rendszerben, hogy valaki kérte egy változást. Ott van, hogy ki kérte, milyen pozícióba kérhette el, tehát az egész az ISO szabványoknak és az ITIL-szerű működésnek az alapja, és egyébként nagyon sok helyen azt látjuk, hogy ugye csinálnak egy ilyen infrastructure as kódot, lerakják egyszer, és akkor jól ott hagyják, és akkor mindenki össze-vissza kattintgat, és akkor megnézel, és ezt úgy hívják, hogy drift. Tehát, hogy a valóság, ami ott van, meg mi a kódban van definiálva, az teljesen köszönő viszonyban sincs egymással. Úgyhogy csak, hogy visszatérjek az elejére, ami nagyon, nagyon hosszú körmondat volt, de hogy mitől vagyunk mi Next Generation MSP, hát attól, hogy például így üzemeltetünk, és hogy ennek a teljes folyamatát és életciklusát ugye ez szerint kezeljük, tehát a change management is ilyen alapon megy, és ezáltal egyébként a kitettséget is óriási mértékben lecsökkentjük az ügyfelek számára, hogyha tőlünk függenek, tehát hogy ugyan én nem akarom a TC2-nek adni a rendszerem, mert akkor mi van, hogyha nem tudom, visszaélek bármivel, vagy hasonló, de hisz ott van a kód, és ez a kód, ezt nem mi találtuk ki, ez egy iparági standard most már, hogy az összes fejlesztő és felhős mérnök ezekkel a platformokkal interaktál és dolgozik, tehát kvázi bárkinek áthatható, ez világosan megvan, ez gépi kód, tehát ez nem a mi szubjektív véleményünk. Úgyhogy ezáltal a függőség is az irányunkba le van csökkentve, hiszen ez egy jól dokumentált rendszerkód, és igen, hogyha úgy dönt az ügyfél, hogy nem tetszik a TC2, mert nem jól látja a feladatát, akkor lehet máshoz menni, aki jobban teszi. Most lehet, hogy ez egy elrugaszkodott hasonlat lesz, de megmagyarázom, hogy ne legyen félreérthető. Szóval most az, ahogy hallgattalak téged, az fogalmazott meg bennem, hogy ti vagytok a felhő informatika Disneylandje. Miért mondom ezt? Nem tudom, tudjátok-e, vannak ezek a tanácsadó cégek által nagyon nagy munkával elkészített felmérések, hogy milyen ügyfélélményt érnek el különböző iparágokban cégek, és mondjuk ki az, aki az ügyfélélmény csúcsa. Mert hogy van egy ilyen pszichológia, hogy a legjobb élményeinkből lesznek az elvárásaink, tehát aki a csúcson van, az diktálja, hogy az ügyfél mindenki mást mihez viszonyít. Ugye? És igazából, amíg nem tudom, hogy olyan minőségben is ki lehet engem szolgálni, addig lehet, hogy nem hiányzik. De egyszer én megtapasztaltam, hogy milyen Disneylandben ügyfélnek lenni, én még nem tapasztaltam meg, de beszéltem ilyen emberrel. Disneyland a szórakoztató iparban a legnagyobb ügyfélélmény. Tehát ott, mikor te veszel egy jegyet, már gyakorlatilag csak online tudsz, onnantól kezdve egészen odáig, hogy jövőre is milyen lehetőségeid vannak, minden Disneyland alkalmazott pontosan tudja, hogy te ki vagy,
pontosan tudja, hogy miért akarsz oda, mit szerettél volna a Disneylandtől, mi lehet neked a legjobb következő lépés, és milyen útvonalat jártál be eddig, és mennyi időd van még hátra, és nem tudom. Olyan magas minőségben tudnak téged személyesen is, meg elektronikon is kiszolgálni, hogy minden mást ahhoz kezdesz viszonyítani. Na, én azt hiszem, hogy ti egy kicsit ilyenek vagytok ebben. Egyébként most egy kutatással, most én leszek a számok embere, és a Lacinak a gondolatait egy kutatással támasztom alá, hogy gyakorlatilag az történik, hogy ügyfél élményt szeretne fejleszteni azoknak a cégeknek, a piacvezető cégeknek a 80%-ja, aki már AI-jal támogatott megoldásokban ügyfél élményt próbál fejleszteni AI-jal. Oké? Ezt értjük. Tehát 80%-a a piacvezető cégeknek AI-t vezetett be azért, hogy az ügyfél élményt fejlessze, és AI-jal szeretné az ügyfél élményt fejleszteni. A legnagyobb probléma az, hogy jelenleg nincsenek ügyféladatok. Anélkül nehéz AI-jal foglalkozni. Okay. Na de fél idő elmúlt, szóval, hogy mit szólnál, Zoli, hozzá, hogyha feltennék egy személyes kérdést? Hát szerintem most zavarjuk össze a vendégüket. De az a jó, hogy ő már volt itt, úgyhogy tudja, hogy mi vár rá. Igen, de nem ugyanaz nem, az könnyű, nem ugyanaz a személyes kérdés, nem tudja, mi vár rá. Múltkor az iskolákról beszélgettünk, legyen most a szabadidő. Mit csináltok akkor, amikor semmi dolgotok nincsen? Mi tölt fel titeket, és erre mikor jöttetek rá, és mennyi idő kell erre minimum, hogy elkezdjetek egyáltalán egy olyan tevékenységet? Elég-e 5 perc, vagy kell egy nap? Szeretem ezeket a kérdéseket egyébként, tehát ez igen, a munka magánélet. Egyébként elég sokat sportolok, és most rögtön vissza is kötöm a céghez, de csak azért, mert például most fogjuk nem is tudom milyen félmaraton ez a Vivisit, a Svár-maraton, ami most lesz április közepén, és akkor beneveztünk csapatként, tehát van, aki váltót fut, van, aki egyénileg, de hogy nálunk a cégnél is nagyon sokan szeretik a sportot, és egy komoly hely van mindenkinek az életében, tehát egyébként a menedzsmentben is mindenki elkötelezetten egy sportot űz. Hát én egy kicsit ilyen mindenevő vagyok, de egyébként így szoktam kikapcsolni jellemzően, tehát igen, mindenfélét csinálok, úgyhogy ez nekem az egyik ilyen szabadidős ilyen rekreációs tevékenység, nyilván a családi programok és a hasonlók mellett. Úgyhogy most a csapatépítőnk is ilyen kalandparkban lesz, és akkor mindenféle ilyen ide-oda átmásztunk, meg lecsúsztunk ilyen drótkötélpályán, úgyhogy szerintem szuper egyébként, tehát hogy nyilván van, aki kevésbé szereti, van, aki jobban, de hogy ez így összetartja a csapatot, összekovácsolja. Úgyhogy nekem nagyon fontos az ilyen jellegű program is, tehát hogy ne csak adott esetben napközben is, tehát volt már, hogy felbújtottam itt a kollégákat, és akkor elmentünk falat mászni, mondjuk ebédszünetbe, mentünk gyorsan, és csak egy gyors ebéd, és akkor ezek teljesen beleférnek. Én mindenkit bátorítok, hogy legyen egy ilyen kis kiszakadás, és akkor nem 8 órát kell ott egy helyben ülni. Úgyhogy igen, ilyen szempontból elég színes a társaság nálunk. Laci? Nekem 2 is van, az egyikhez sok idő kell, az mondjuk minimum 1 nap ahhoz, hogy elkezdjem, amikor hegyet mászom, vagy hegyen kirándulok, nem vagyok ilyen sziklamászó, ahhoz még sok minden kéne, de nagyon szeretek magas hegyek, völgyek környékén túrázni. A másik, az viszont pont elkezdhető akár 5-10 perc alatt is. Én mai napig nagyon szeretek olvasni. És az engem kifejezetten kikapcsol, sőt, ilyen egészen vad, akár romantikus vagy burleszk regényeket is el tudok olvasni, aminek tényleg már semmi köze a magas irodalomhoz néha, de mégis azért valahol a szókincset, a gondolkodás, de főleg az érzelmi intelligenciát, azt ébren tartja, nálam legalábbis. És tökre kikapcsol. Zoli? Az egyik a makettezés. Tehát, hogy én kicsi műanyag izéket kivagdosom, összerakasztom, befestem, és lesz belőle egy kész termék. Azt hiszem, ez a gépész agyamat elégíti ki funkcionálisan, hogy nem akadályozzák meg, hogy kész termék legyen, hanem, hogy így elkészülhet végre valami. Nagyon sokszor van egy csomó olyan projekt, amit csak úgy megcsinálunk a fióknak, és sosem készül el, de ezt nekem valahol meg kell csinálni fizikai módon. A másik, hát ez a vezetés. Tehát el szoktam menni, amikor tényleg arra van szükségem, hogy nagyon kikapcsolódjak, akkor el szoktam menni gokártozni. És lehetőség szerint ott úgy élem ki, hogy hát nagyon, tehát vezetek.
nagyon vezetek. Mindenkit leszorítasz. Nem szorít, nem, Kompetitíven? abban például nem, de olyan volt, hogy kivettem a pályát, és én köröztem egyedül. Tehát, hogy ahhoz volt kedvem, hogy nem akartam én leszorítani senkit, de hogy hadd megyek az a saját ütememben. Ez sokat számított. Tehát, hogy 2 óra után nem tudtam gyakorlatilag kiszállni az autóból, mert annyira kifáradtam, de hogy ez egy elképesztően nagyon jó ilyen fókusz volt. Volt ilyen csapatépítőnk is, ilyen go-kartozós, és emlékszem a meglepetésre, hogy egyes kollégák, akik ilyen nagyon visszahúzódók voltak, és ott előbújt belőlük a kompetitív igazi énjük, és akkor csak azért, igen, ott jót mosolyogtunk aztán. Nekünk is a legutóbbi Future-nes csapatépítőnk go-karttal indult, úgyhogy ez azért nálunk is megvan, de nekem a túrázás jobb. Viszont eszembe jutott, hogy igazából, ha valaki veletek dolgozik, a TC2-t erre használja, hogy az infrastruktúráját modernizálja, most mondjuk felhő segítségével, de itt nem a felhő mágiája a lényeg, hanem a praktikuma, akkor több szabad ideje lesz. Legalábbis jobban tervezhető szabad ideje lesz, mert nincs annyi váratlanság szerintem benne. És valahol megkapó az, ahogy ti ezt termékesítettétek, ezt a szolgáltatásotokat, mert úgy hívjátok, hogy CloudZen. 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 Na most milyen ez, amikor a támogatást valójában a támogató partner irányítja? Ez egy kicsit elsőre, hogyha valaki nem hallgatta volna az adás első felét, és csak ennyit hall meg, hogy partner lett support, akkor hát de ne, hogy már én fizetek, akkor én irányítok. Most akkor ez hogy is van? Igen, tehát alapvetően a CloudZenben két típust különítünk el. Van a partner-led support, tehát ugye a partner-led supportnál az AWS hivatalos support elé állunk, tehát mi vagyunk a level 1, hozzánk jönnek be elsődlegesen a problémák, a tiketek, és mi vagyunk mi vagyunk az AWS-nek az ügyfele support szempontjából, ami azért jó, mert nekünk vannak bejáratott kapcsolataink, tudjuk, hogy kihez kell fordulni. Hát sajnos, hogyha ugye az ügyfél direktben van AWS-sel, akkor sokszor azért megfordulott India fele, és akkor ugye nekik a AWS level 1, meg level 2, meg ki tudja, hogy hány szint van, tehát mire ott eljut oda, hogy tényleg probléma megoldás legyen, azért az hiába 15 perc az SLA, ugye több, mire ez körbeér, és valódi válaszokat kapnak. Cserébe mi ugye itt vagyunk helyben, és jellemzően az ügyfeleinket is ismerjük, és sokkal-sokkal hamarabb kapnak megoldást. De egyébként a partner-led supportnál ugye alapvetően ez egy ilyen reaktív együttélés, tehát ezt akkor szoktuk ajánlani, hogyha az ügyfélnek van AWS technikai stábja, tehát értenek hozzá, tudják üzemeltetni, de kéne gyártói support, és ennek a színvonalát szeretnék emelni. Ráadásul egy olyan csomagunk van, ami szerintem kiadhatatlan ajánlat, csak mondom, tehát hogy árérték arányban, és hogyha esetleg az ügyfélnek nincsen sok embere, vagy nincs embere, vagy nem ezzel akarják, hogy foglalkozzanak, akkor van a Managed Services, tehát az MSP csomagunk, amikor azt mondjuk, hogy nem csak, hogy reagálunk, hogyha valami bajotok van, az is benne van, tehát ez is tud partner-led supportot is, plusz még a rendszereiket monitorozzuk, és folyamatosan fine-tunoljuk. Tehát egyébként ez egy olyan dolog, ami nekem szívfájdalom van, mert... Finom hangoltok gyakorlatilag. Finom hangolunk, igen, tehát hogy az ügyfeleknek ezt nem láthatatlan, szoktuk nekik mondani, hogy csinálunk ilyet, de mi minden hétfőn leülünk, és mindent átnézünk, és ugye vannak meghatározott thresholdok, nem is tudom. Igen, küszöbérték. Küszöbérték, köszönöm, igen. És azokat finom hangoljuk, hogy hol kell, hogy jelezzen. Tehát, hogyha túl sokat kiabál, akkor lentebb vesszük, hogyha nem kiabál eleget, akkor fentebb vesszük. Ezt szoktuk ugye az anomália detekcióval, tehát ilyen AI alapon is kiegészíteni, tehát az egy plusz döntési faktor. És ugye előre látjuk, hogyha valami gond lesz, hogyha valahol ott kilóg a lóláb, és akkor ugye nagyon, nagyon sok olyan dolog van, amit mi is meg tudunk oldani önállóan. Nyilván nagyon sok dolog van, amit az ügyfelet meg kell kérdezni, és jóváhagyást kell kérni. De itt szintén átnézzük, hogy lehet-e optimalizálni valamit, és akkor itt is van. Tehát, hogyha ez nincsen olyan ilyen business impactja, tehát ami bármi fennakadást okozna, akkor megcsináljuk magunktól. Hogyha jóvágyást kell kérni, vagy esetleg el kell köteleződni az ügyfélnek az AWS fel, mondjuk 1 évre, vagy 3 évre, nyilvánvalóan ezt azért nem saját szakára tesszük meg. Tehát az MSP csomag az meg egy olyan, hogy igazából minden gondot leveszünk az ügyfél válláról, és hát elég nagy ügyfelek is használják ezt, tehát mondjuk 1/3 eséllyel, aki telefonál, annál az ügyfelünknél van, de ott is, tehát legnagyobb dicséret, hogy nem tudom, tehát már 6 éve dolgozunk velük, hogy soha semmi gond nincsen, tehát mint hogyha nem lenne, mert mi mindent megoldunk,
Nyilván ennek az is a hátránya, hogyha nem kap elég fókuszt üzleti oldalra, tehát akkor mi nehezen tudunk egyezkedni az ügyféllel, hogy mi történjen, tehát ezt azért tehát mindig kell, hogy legyen egy felelős a túloldalon, akivel tudunk érdemben egyeztetni. Szabályozott környezetben van. Így tehát, van, hogy ezért így az van. nem árt, hogyha vagy az IT főnök, vagy Igen, pedig az igen, IT biztonsági felelős azért a túloldalon ott van. Mindig kell, hogy legyen valaki, tehát hogy azért nem jó, hogyha nagyon, nagyon magunkra vagyunk hagyva, mert akkor a mi hatékonyságunk is ezáltal, tehát lassan tudunk döntéseket hozni az ügyféllel, és nyilván annak is örülünk, hogyha a technikai stábból is van, aki követi, és visszacsatol, és elmondják az ő terveiket, tehát hogy nekünk jó tudni arról, hogy mi történik mondjuk az alkalmazással, tehát hogyha a kampányt indítanak a marketing túljukba, és akkor miért látjuk azt, amit. De egyébként összességében egy teljesen önműködő szolgáltatást adunk az ügyfélnek, és akkor nyugodtan alhatnak, tehát zenben alszanak. Most nem lennénk igazán Digit Podcast, hogyha nem kérdezném meg, hogy ennek a vezetői oldala az milyen? Milyen vezető kell ide, hogy egy CloudZen szolgáltatás előálljon, meg hogy mondjuk ez, hogy 4 óra alatt helyreállítást vállaltok. Tehát nem az, hogy fölveszték a telefont, vagy nyomoztok, hanem hogy megjavul. Ahhoz mekkora penetráció, meg milyen ügyfélkör kellett, hogy eljussatok idáig, illetve hogyan tudjátok a kollégákat motiválni abban, hogy ezt a színvonalat tartsák hétről hétre. Igen. Mi nagyon-nagyon régóta egyébként szolgáltatunk, nyilván aztán az évek alatt változott a szolgáltatás tartalma, de egyébként ilyen szinten mi előre menekültünk, amikor még kevés ügyfélünk volt, és akkor ugye ennek a nagyobb költségét, hogy ugye pár ügyfélnek adtuk ezt a szolgáltatást, azt ugye az egyéb ilyen migrációs projektekből ellensúlyoztuk, tehát hogy ez egy tudatos investíció volt az elején tőlünk, és hát egyébként nagyon fontos eleme az egésznek, hogy mi azért tehát mindig átnézzük, hogy mit veszünk át, és vannak olyan pontok, amiből nem engedünk, tehát hogy amíg ez nincs meg, amíg ezt nem javítottuk meg, addig nem fogjuk átvenni. Tehát nyilván, ami nagyon fél lábon tántorog, meg azt már hulla is, igen, azt akkor nem veszük át, ha látszik, hogy szét fog hullani. Tehát ugye az AVS-ben rengeteg olyan eszköz van, amivel a magas rendelkezési állás, vagy legalább az öngyógyulást el lehet érni, és nyilván erre is törekszünk. Ennek ellenére is sokszor vannak hibák, amiket javítani kell. És hát a kollégákat meg egyébként azzal szoktuk motiválni, hogy tehát nem csak ezt csinálják, hanem vannak érdekes side projektek, meg infrastructure as code-dal kell ezt végrehajtani, meg vannak ilyen kis AI hajtásai ezeknek a feladatoknak, tehát hogy nagyon is benne vannak a sűrűjében az innovatív technológiai projektekben, úgyhogy szerintem valahol mindenkit ezt mozgat nálunk, hogy itt a sűrűjében az igazán érdekes dolgokat tudjon dolgozni, és hát nyilván ez meg a velejárója, hogy igen, akkor rá kell ugrani, hogyha van valami ügyfél probléma. Egyébként kevés szokott lenni, tehát hogy sokkal több troubleshooting van abból, hogy változtassunk valamit, meg utolsó pillanatban gyorsan át kell nyomni, és akkor de rögtön kellene, tehát hogy meg ugye ami nagyon nehéz tud lenni, hogy ha egy olyan nagy rendszeren dolgozunk, ahol sok beszállító van, és akkor ha valami probléma van, és akkor kimutat kire? Hát igen, szerintem lassabb a rendszer, és akkor hogy ezt hogy tudnánk objektíven megfogalmazni, hát sehogy, és akkor szerintem nálad van a probléma, és hogy akkor végignézzük mindent, megadjuk, hogy ez is működik, az is működik, zöld, minden up and running, és hát szerintem nálatok van. És akkor a végén kiderült, hogy nem nálunk volt egyébként, hanem ugye mondjuk egy alkalmazás szintű beállítás. Nyilván ezután ezt senki nem fogja. Ez az alkalmazás fejlesztőknek nagyon tudunk ajánlani egy rendszert, de ez majd összekötlek benneteket azzal a fejlesztővel, aki ezt a teszt megoldást adja. Aha. Erről nekem az a szakállas vicc jut eszem, ugye mármint arról, hogy meséled, hogy mit vesztek át üzemeltetésre, és ilyen félában álló látszik, hogy szét fog dőlni dolgokat, nem? Amikor együtt söröznek az állatorvos meg a gyermekorvos, és akkor így 2 sör után megkérdezi az állatorvos a gyermekorvost, hogy de figyelj, hogy kezdette a vizsgálatot, beszéljünk már erről egy kicsit. Hát nagyon egyszerű, megkérdezem a gyereket, hogy mi a baja, mi a panasza. Ja, hát így könnyű. Nyilván ez józanul nem, de hogy a lényeg, itt is valahol ez van, hogy hát úgy könnyű, hogyha minden mondjuk adott így a rendszer stabilitásához, mert csak akkor kezdétek el az üzemeltetést. Ezt a hozzáállást szeretném aláhúzni, hogy ezt mindenkinek ajánljuk szerintem, aki IT üzemeltetéssel foglalkozik, hogy
ne engedje el ezeket a dolgokat, ne vegye félváról, mert később jóval nagyobb szívás. Az a nehéz, hogy mostanában, ez most egy kicsit ide tartozik, de hogy mostanában azt látom, hogy ezek checkbox compliance megy. Tehát majd megoldjuk. Megoldjuk okosba. De képzeljétek el, hogy valamelyik nap, csak hogy mire mondasz nemet. Ugye? Tehát, hogy nem veszel át egy ilyen dülöngélő céget. Fel kell készíteni valamit, kockázat elemezni, és amikor így az auditor mondja, hogy inkább hozom a saját gárdámat, mert majd arra, akkor biztos, hogy határidőbe be lesz fejezve, meg határidőre át lesz féve. Igen. Szerintetek? Ha kritikus infrastruktúrát auditál az a cég, aki ezt csinálja, akkor mi lesz abból kritikus infrastruktúrában? Tehát én őszintén nagyon támogatom azt, hogy nem kell mindent átvenni. Tehát, hogy legyen annak egy szakmai gazdája, mert a szakmai gazdaság az egy ilyen nagyon fontos dolgot tud csinálni, működik. Hát igen. Meg ez a szakmai gazdaság kontra piacgazdaság. Tehát a piac az nem old meg mindent, könyörgöm. De megy az idő, még egy utolsó kérdést hadd tegyek fel, hogy már a múltkor szemet szúrtam a múltkori beszélgetésünkben, hogy általában 3 havonta átnézitek a teljes szolgáltatási portfóliót. Kielemzitek, és ilyen megtakarítási, optimalizálási lehetőségeket kerestek benne. Mondanál egy-két példát, hogy mire szoktatok ilyenkor bukkanni? Csak mert aki szintén visszatérek ehhez, hogy üzleti vezetők is hallgatnak minket, és bízunk benne, hogy elbeszélgetnek az informatikus kollégáikkal és beszállítóikkal, hogy nem biztos, hogy tudják, hogy ez nem felesleges kiadás, hogy ez nem egy ilyen, hogy mondjam, luxus dolog, hogy 3 hónaponta megcsináljátok, csenget a kassa, és akkor ti vagytok a boldogok. Mondjunk már egy-két példát, hogy miért szokta ez, és milyen hamar szokott ez megtérülni. Igen. Egyébként ez a csomag része, tehát nekik nem kerül az ügyfélnek semmibe, meg hozzáteszem, tehát hogyha nagyon ez ellenállás, tehát ha sehova nem mozdul, és ez nem egy innovatív valami, hanem hozzá se érnek, akkor nyilvánvalóan, tehát ugyanazt nem mondjuk el 3 havonta, de jellemzően az egyszerűbb dolog, hogy right size-olva van, bocsánat, ezt nem tudom szebben magyarul mondani. Méretgazdaságosság, igen, tehát ugye az egyes rendszerekre, illetve hát ugye nagyon sokféle erőforrás elérhető az AVS-be, és van, hogy más formájú, alakzatú erőforrás sokkal optimálisabban működik az adott rendszerre. Ugye, hogyha egy alakzatot elképzelünk, úgyhogy CPU, memória, sávszélesség, és ugye a diszk vele a I/O. Tárhely, igen. Hát nem csak erő, de hogy a kibemenő adat... Hát a gyorsasága annak a cuccnak, hogy mennyi idő alatt megy ki. De lehet, hogy CPU intenzíva, és akkor lehet, hogy közben memória intenzív lett, mert valamit még belefejlesztettek, vagy más használják, vagy másfajta az ügyfél, a felhasználó interakció. Tehát ez az egyszerűbb, meg ugye le lehet kötni 1 vagy 3 évre az erőforrásokat, nyilván akkor jóval olcsóbb lesz, tehát ez a másik. Akkor vannak ugye az egzotikusabbak, tehát például CPU architektúra platformot lehet váltani, ugye az Intel az nagyon régi versenyző, az AWS-nek van saját fejlesztésű, ezt a Gravitonnak hívják, ez átlagosan 20%-kal olcsóbb, mint az Intel, és egyébként ugyanolyan jól működik, ez egy kis alkalmazás refactoringgal jár. Ezt már kicsit nehezebben szokták engedni, mert ugye alkalmazással kell hozzányúlni, meg lehet, hogy le is kell tesztelni, lehet, hogy nincs is teszt hozzá. Tehát ugye minél nehezebben tesztelhető és validálható a változás után, annál inkább fáznak tőle. Egyébként ezekre is kínálunk megoldást, tehát hogy van csapatunk erre, aki ezt meg tudják tenni. Ez mondjuk egy éven belül megtérülhet, tehát egyébként ezek nagyon jó projektek, ugye adott költés felett. Hát akkor nyilván lehet, nem tudom, konténerizálni, szerverless irányba vinni, tehát ugye ezek még, ez viszont tényleg nagyobb falat, tehát ezt azért nem szoktunk 3 havonta belevágni egy ilyenbe, nyilván, de szerintem ahogy telik az idő, és ahogy látják a vezetők, hogy jól működik az AWS platform, és esetleg ilyen kis apró kis mellékprojekteket elindítanak, hogy akkor nézzük meg ezt az AI funkciót, nézzük meg az automatizálását az akárminek. Ugye nő a bizalom, és akkor egyre inkább azt gondolják, hogy megéri ebbe investálni, és esetleg több erőforrást áttolni a felhő oldalra, hogyha ez egy hibrid működés, és hát így van értelme ennek a 3 hónaposnak, tehát hogy itt azért nem minden 3 hónapban találunk valamit, de szeretnénk, hogy legyen egy rendszeresség benne, hogy ezt lássák. Ez az a tervszerű megelőző karbantartás, amit visszahoztatok. Igen. Hát ez egy elképesztően fontos hozzáadott érték. Ezt nagyon-nagyon kevesen csinálják a piacon. Informatikában? Informatikában pláne nagyon kevesen. Azért próbáltam meg ilyen nagyon óvatosan fogalmazni, hogy a nullától nagyobb eltérő számára ti vagytok. Igen, szeretnénk is ezt gondolni. Igen.
Meg szoktál fordulni színpadon is. A legközelebb hol láthat téged a nagy érdemű? Legközelebb szerintem ez egy június időpont, most sikeresen delegáltam a kollégáknak a legtöbb előadást. Londonban fogunk fellépni, lesz az AVS-sel egy közös rendezvényünk. Tehát London. Szeretném mondani a kedves hallgatóknak. Digit Podcast után London. Ennyi fért bele a mai adásba. Károly, nagyon szépen köszönöm, hogy vállaltad ismét a megmérettetést. Én köszönöm, hogy itt lettem. Köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönjük, hogy itt voltál.